A győztes pont utáni öröm pillanatai. Az U17-es magyar frisbee válogatott Lengyelországban a döntőben az olaszokat legyőzve nyerte meg az Európa-bajnokságot. A csapat tagja volt a nyíregyházi Teremi Berczel Zétény is. A Kródi Gyula gimnázium tanulója a megyeházán mutatta meg a Wroclawban elhódított aranyérmet, és mesélt arról, hogyan jutott el a kezdetektől a kontinens viadal megnyeréséig. Annó még általános iskolában az egyik testi tanárom volt az, aki megismertette velünk ezt a sportágat, és igazából akkor még ilyen iskolai szinten játszottunk, iskolában voltak az edzések. Később ugye, ahogy mentünk ugye a középiskolákba, így ugye változott a játék is, ugye rengetegszer volt az, hogy különböző iskolákban nehéz volt összeszervezni és összeegyeztetni azt, hogy ki mikor hol edz. Viszont ekkor már ugye klub szinten voltunk, magyar bajnokságon indultunk főleg, akkor magyar kupán, viszont a diákolimpia az ugye megmaradt az elejétől fogva, kétszer is sikerült ugye elhódítanunk a diákolimpiai címet, és régebben 3 válogatott játékosunk is volt. Most ugye már csak én maradtam, és én utaztam Lengyelországba a magyar válogatottal U17-ben, és ugye sikerült elhódítanunk az Európa-bajnoki trófeát, valamint az U20-as magyar válogatottnak pedig a világbajnokságot megnyernie. A frisbee-ben egyébként 2 csapat mérkőzik meg egymással, a játéktéren testi kontakt nélkül egyszerre 7-7 fő küzd azért, hogy az amerikai futballhoz hasonló módon az eszköz minél többször eljusson a pontot érő zónába. Baracsi Endre, a Megyei Diáksport Egyesület elnöke bízik benne, hogy a Kródis diák sikerén felbuzdulva sok fiatal ismerkedik meg a frisbee-vel, mint sportággal. Ez valóban ez a sportág, talán nem is sportágként van benne az emberek fejébe, hanem inkább kikapcsolódásként és egy szabadidős tevékenységként. Én magam is így találkoztam vele leginkább. Tehát, hogyha frisbee-ről hallottam, akkor a strand vagy a gyerekkor jutott az embernek az eszébe. De valóban ez egy olyan sportággá vált már azóta, egy olyan fejlődésen ment keresztül, amely egyrészt nagyon látványos, fizikailag is megterhelő, kreativitást igényel, és ott kopogtat a következő olimpiának a kapuján is, tehát lehet, hogy a Los Angeles-i olimpián már olimpiai sportágként is találkozhatunk vele, és pont azért, mert nagyon látványos, vonzza a tömegeket is, és azt pedig, annak pedig nagyon örülünk, hogy Magyarországon is egyre inkább fejlődik, és most már amellett, hogy diákolimpiai bajnokokkal találkozhatunk itt a megyébe, annak is örülhetünk, hogy van egy olyan megyebeli sportolónk, Teremi Berczel Zétény, aki válogatottak, utánpótlás válogatottak, sőt már a felnőtt válogatottban is ott van keretben, és Európa-bajnokságot nyert nem is olyan régen Lengyelországban az U17-es kategóriában. Mivel Nyíregyházán a létszámhiány miatt megszűnt a frisbee csapat, Zétény rövid távú célja, hogy a folyamatos edzés lehetőség érdekében klubot találjon, hosszú távon pedig szeretne állandó tagja lenni a felnőtt A-válogatottnak.